Hát én csak kíváncsi vagyok, miről van itt szó. Melyik koncertre jöttetek? Szerintetek. Scooter? Ja, Scooter. Csak már így hárman konkrétan úgy néztek ki, mint a zenekar. Hát igen, mi úgy a tribun vagyunk, ilyenek az új Generation, hát úgy, hogy ennyi. You ain't stopping us now. Yeah, I am a jungle soldier. Hello, melyik koncert miatt jöttél? Infected Mushroom! Bár nem ma lesz. Ma Chasen Status és a snowboardos fiúk. Annyira jól néznek ki, szemüveg. Nem minden az izom. Abszolút nem. Ott állnak az emberek, egymást nyomják agyon, és nem tudnak bejutni arra, amire kifizették a jegyet. Tapsolok a szervezőknek, tényleg gratulálok, szép volt fiúk, gyönyörű volt. Jó, figyelj, akkor menjünk interjút csinálni. A havert kérdezzük meg. Fiatal ember. Hagyjál már! And where are you from, guys? Debrecenben. Debrecen? Igen. Do you live in Debrecen? Igen. Orvostan hallgató. What's your origin, guys? Where are you from exactly? I'm India. Go for it. From India. Saudi Arabia. India. Saudi Arabia, India, and Iraq. Iraq. Yes. Tetszett az Infected Mushroom? Nem. Miért? Mert nem voltam ott, tulajdonképpen most játszom be. Hogy jutottátok el ütésen fiatal ember, ha már színabban szabad megkérdeznem? Ügyesen és okosan, a többi, nem árulom el a titkot. Hogyha a Kádár rendszerre gondolsz, akkor nem tetszett jobban. Tetszett az Infected Mushroom? Most itt voltatok? Én inkább a menetelést szeretem, jó kis techno. Menetelés? A techno. Egyet jó. Ha mondjuk itt lenne a Magyar Gárda, azt élvezted volna? Az jó, az jó. Ők menetelnek csak azért. Az így van. Azok menetelnek. De azzal ti tisztában vagytok, hogy a hivatalos megfogalmazás szerint az alkohol is drog. Persze. Meg a cigaretta is. Így van, ahogyan a kávé is. Igen. Szóval nincsen nálatok drog? Nincsen. Yeah, so great, very good. Want to sing Scooter for us? No? Dale a tu cuerpo alegría, Macarena. Tap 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 tap. Szeretném megkérdezni az operatőrömet, hogy az a néhány pezsgő, amit itt ingyen szereztünk, az betett? Na, szóval erről beszélgetünk.
ez a pár ingyen pezsgő, amit a VIP szektorban sikerült megszereznünk, hát hogy is mondjam, új távlatokat nyit az újságírásban. És ezzel szerintem minden független újságíró egyetért.